beszélni. Hello! Mondd ezt el így, hello! Sziasztok, jó reggelt! Itt az Elios is. Mondd azt, hogy sziasztok! Igen, Eli már 2 órája ezt csinál egyébként. 3-kor kelt, mi anyuval 4-kor. És annyira boldog, hogy egész reggel húzza a sódert, és bulizik, és ugrál, és sikitozik. Itt vagyunk Beverly Hillsben, itt van a szállásunk. Mikor leszálltunk a repülővel, akkor nagyjából ilyen elvileg 50 percet, de szerintem többet sétáltunk az autókölcsönzőhöz, bőröndökkel, minden együtt. De igazából a látvány nagyon szép volt. Tehát ugye hamar eltelt az 50 perc, azt leszámítva, hogy igazából az otthoni idő szerint ilyen éjjel 3-4-5 lehetett. Úgyhogy kicsit elfáradtunk már a végére. De aztán sikerült kocsit bérelnünk, és idejönni a szállásunkra. Egyébként ez a környék, ez valami gyönyörű. Konkrétan, mint az amerikai filmekben. Ittunk gyorsan egy kávét a Starbucksban, igazából ott a legolcsóbb, szóval Benni már vett is egy pulcsit, vagyis rendelt ide, Amerikába. Szóval ittunk egy kávét, és most eljöttünk a Targetbe, meg egy ilyen bevásárlóközpontba pontosabban, ami itt van. Úgyhogy most itt veszek egy kábelt a mikrofonomhoz, és akkor majd jobb minőségben fogok tudni további videókat felvenni. Várjál, Benni, muti, mit vettél? Vízinadrág. Utána bárhányan. Wow, az jó nagy, jó rövid. Rövid? Kicsiként az ilyen amerikai youtubereken nőttem fel, és ők mindig idejöttek vásárolni. És olyan satisfying volt nézni, hogy itt veszik a Stanley Cup-jukat, meg mindent konkrétan. És igazából nem hiszem el, hogy itt vagyok. Azt. Hány dollár? Ahogy nem olcsó. Ne csináld. 4 dollár. Hozzá még, ez az egyik kedvenc snackem otthon. Müllerbe lehetett kapni egy ideig, de nagyon ritkán és nagyon keveset. És most itt veszünk egy És van a Honey Masterből, van buffalós. Hát pedig így. Kaptál. Mi van a kezedben? Autó? Hey, I got a confession. Been losing all momentum. Just because it's easy, well, that don't make it better. I wanna dig my hands deep down in the dirt. Take a walk along the street if I'm feeling dessert. All of this convenience just doesn't work for me. I wanna play with fire, let me get hurt. Can we take it back to 95? Before we had this drama in our lives, just staring at the screen every day and night. I miss the rush of living in real life. Go get your DeLorean. Oh, I miss the summers with you and never swipe left to right. I snuck in your window, no friend request, no, just spent the night. I had to walk right up to your locker. Na sziasztok! Szóval bejártuk Santa Monicát, úgyhogy most kicsit megpihenünk, és eszünk valamit. Beültünk egy nagyon híres étterembe. Benni nézte ki talán? Nem is tudom. Nem híres, de nagyon jó az értékelése. Benni, mesélj már, hogy milyen Amerika? Eddig nekem nagyon tetszik. A repülőtér az elég zsúfolt volt, az nekem nagyon durva volt, hogy pörögtek az emberek, nagyon sok ember volt. Egyébként itt is most nagyon sok ember van, de egyébként nagyon jó.
Nagyon élvezzük. Én csak a wifi jelszót keresem. Kerestek? Nincsen netünk, csak Benninek. Amúgy $50 volt korlátlan net egy hétre. Per fő, igen. Úgyhogy csak neki van nete, és ő szokta megosztani. És most azért a wifi kódot keresem. Az még nagyon jó, hogy így megérkeztünk, és elégtettek már is ilyen hatalmas üveg jeges vizet például, meg így tényleg olyan furcsán, meg de ilyen jó érzésre beszélnek itt az amerikaiak, szóval ilyen nagyon lazán, hogy hi bro, what's up, how are you doing, de ilyen nagyon, nem is tudom, nem feltétlenül artikulálnak, és nagyon sok slanget használnak. Szóval én annyira adom ezt a vibe-ot, ez ilyen laza, chill, hasonlók, szóval nekem ez eddig nagyon bejön. Kicsit nehezebb is megérteni emiatt őket, de amúgy meg zseniális, tényleg. Szóval nagyon élvezem az itt létet. Szerintem még nem ismertünk meg annyira sokat belőle, de egyre többet ismerünk meg belőle. Nagyon nagyok az autók, az nekem nagyon érdekes, hogy azok a kocsik, amik otthon nálunk nagyon nagynak tűnnek, azok itt ilyen átlagos kocsik, mindenki nagyon nagy autóval jár. Ezek a jeepek nagyon mennek, úgyhogy valószínű benzin probléma nincsen itt a környéken, de nagyon élvezzük az egészet, és most fogunk enni egy finomat. Your DeLorean. Yo, what you got in that bag? Candy, cigarettes, and a Playboy mag. Many used to have to work for that. Wait for me, gotta dial up. Can't call my landline cause it's all tied up. Just bike over then. Oh, oh, oh. Voltunk vásárolni, mégpedig a Trader Joe's nevű bevásárlóközpontban, és megmutatom, hogy miket vettem. Egyébként ez is egy ilyen tipikus amerikai influencer dolog, hogy elmennek ide vásárolni, és utána megmutatják, hogy miket vesznek. Most én is ezt fogom tenni. Szóval, vettem egy ilyen bagelt, következő egy oat milk, utána vettem 2 ilyen görög joghurtot, vettem ezután egy kis granolát. Igazából sajnos nem volt sok időnk, mert Benninek kellett tennie este. Úgyhogy nagyjából csak így ezt fontosakat gyorsan összekapkodtuk, hogy holnap reggelire legyen mit tennünk, meg úgy amúgy. Szóval ez így jól nézett ki ez a kis granola, úgy voltam vele, hogy ezt megveszem. Ezután vettem 1 kilós epret. Ez milyen nagy kiszerelés, és milyen nagy szemű eprek vannak benne, tök jó. És végül vettem egy avokádót. És akkor még 2 ilyen vizet. Nem tudjuk, hogy jó dolog-e csapból inni, vagy sem, úgyhogy inkább vettem 2 ebből. Úgyhogy az egész, mutatom, hogy mennyibe került. $22, és itt az a durva, hogy amúgy még így rászámolnak adót, szóval ami ki van írva, az még nem a teljes ár, arra még ilyen 10%-ot rászámolnak. Úgyhogy szerintem ennyi lett volna ez a videó. Igyekszek majd a többi napról is videót készíteni, illetve nyereményjáték is majd lesz, úgyhogy mindenképpen érdemes megnézni majd ezeket a videókat. Remélem, hogy hasznosot találtátok, és tetszett, és izgalmas volt számotokra ez a videó. Köbben találkozunk. Sziasztok!